Next Radio. A műsorszám termék megjelenítést tartalmaz, és 12 éven aluliak számára nem ajánlott. A mikrofonnál a szerkesztő műsorvezető, Lantai Tamás, azaz Max. Kedves Max Radio hallgatók, az elmúlt egy-két évben nagyon-nagyon sok minden területen megváltozott az életünk, és arra gondoltam, hogy egy picikét beszéljünk az oktatásról, azon belül is a felnőtt képzésről, és mivel én nem vagyok szakértő, úgy gondoltam, hogy fölhívok valakit, aki viszont igenis szakértője a dolognak, nem is akármennyire. Sok szeretettel köszöntöm a Max Radio-ban a Sauterline oktatási igazgatóját, Madarász Eriket. Szia! Szervusz Tamás, üdvözöllek és üdvözlöm a kedves hallgatókat is. Na hát egy kicsit beszélgessünk akkor a felnőtt képzésről, hiszen ha valaki, akkor te, illetve ti nagyon-nagyon képben vagytok, és rengeteg változás történt az elmúlt két évben. Mesélsz erről egy picit, Erik? Megpróbálom összefoglalni. Igen, jól mondod, rengeteg változás történt a mi életünkben, és azért ez nem annyira megszokott, vagy nem annyira szokatlan, ugyanis a Sauterline most már 30 éve működik a hazai felnőtt képzés piacán, és mindig is voltak változások, átalakulások. Ugye korábban volt az OKI rendszere, azt is mindig finomították, mindig csiszoltak rajta valamit, valamit módosítottak, valamelyik kapcsolódó jogszabályt, de ami most évelején életbe lépett új rendszer, az egy olyan nagyívű átalakítás eredménye, ami bizony próbára tett minket is, akik már sok éve, sok évtizede ezen a pályán mozgunk. Történt egy jogszabály módosítás, aminek hatására megszűnt az OKI. Az OKI-t azt ugye nagyon sokan ismerik, tudta mindenki, hogyha valamilyen szakmai képzést szeretne tanulni, akkor kell keresnie egy OKI-s képzést, és hogyha ő ügyes és elvégzi, akkor egy kékszínű bizonyítványt kaphat a végén. Na ez változott meg gyökerestül, teljesen átalakult. Nem tudom, mennyire menjek bele a részletekbe ennek kapcsán. Talán azt nézzük meg, hogy mi az, ami a legfontosabb változás ezzel kapcsolatban. Uh-huh. Hát ebből inkább kettőt emelnék ki. Az első az, hogy megszűnt az OKI, és a helyét iskola rendszerben a szakmai jegyzék vette át. Ugye az OKI-ban volt egy olyan 7-800 szakképesítés, ami közül választani lehetett. A szakmai jegyzék, az pedig most tulajdonképpen leszűkült 174 alapszakmára. Ez azért érdekes, mert ezt mi felnőtt képzők, ebben a listában szereplő képzéseket mi már nem hirdethetjük, nem szervezhetünk rá képzéseket. Van viszont egy másik lista, egy felnőtt képzési jegyzék, amely egy programkövetelményeket tartalmaz. Na az a lista, amiből mi felnőtt képzők szemezhetünk, vagy válogathatunk, hogy mit szeretnénk kínálni azoknak a személyeknek, akik nálunk akarnak tanulni valamit. Tehát ez a tulajdonképpen az egyik legnagyobb változás, a másik pedig az ehhez kapcsolódó vizsgáztatásnak a rendszere. Míg az OKI rendszerében mi az általunk indított képzések esetében vizsgaszervezési jogosultsággal is rendelkeztünk, ez azt jelentette, hogy aki hozzánk jött tanulni, azt mi le is tudtuk vizsgáztatni, hogyha ő ügyes volt, és megkapta a bizonyítványát a folyamat végén. Az új rendszerben pedig mi már nem vizsgáztathatunk, hanem független akreditált vizsgaközpontok alakulnak, és ott lehet majd képesítő vizsgát tenni. Miután egy szakmabelivel beszélgetek, én mindig azt szeretem, hogyha konkrétan a szakmabelit kérdezhetem meg, nem valamiféle akár az államhoz közel álló, akár bármilyen más szinten közel álló embert, hanem tényleg egy szakmabelit. Szóval, Erik, most őszintén, mennyire jó, vagy mennyire rossz ez a változás a hallgatói szempontból? Most, hogy a ti részetekről azt tudom, hogy ez nehéz dolog, de leginkább arra vagyok kíváncsi, hogy a hallgatói szempontból, vagy aki az iskolát elvégzi, annak a szempontjából inkább jó, vagy inkább rossz ez a változás? Nehéz erre most még választ adni. Az biztos, hogy kellett valamilyen változás. Tehát az előnye és a hátránya is ugyanaz volt a korábbi rendszernek, hogy régi volt, és mindenki ismerte.
Tehát mindenképp hozzá kellett nyúlni, és valamit módosítani, finomítani kellett rajta. Hogy egy ilyen nagyívű átalakítás sikeres lesz-e, az pedig majd az idő fogja eldönteni. Mi természetesen úgy dolgozunk, és úgy éljük azóta is az életünket, hogy a hozzánk jelentkezők, akik tanulni szeretnének, ők ne vegyenek észre ebből a változásból nagyon sok mindent. Tehát aki hozzánk jön tanulni, ő ugyanúgy megkapja azt a tudást, mint a korábbi rendszerben. Az, hogy nekünk egy picit nehezebb, hát az pedig most már a mi problémánk. Talán ami számukra kézzelfoghatóbb nehézség az a vizsgáztatásnak a menete, mert ahogy említettem, korábban mi a képzés végén megszerveztük a vizsgát, és itt nálunk független vizsgabizottság előtt számot is adhatott a tudásáról. Hát most ez nem így van. Nagyon leegyszerűsítve úgy néz ki a folyamat, hogy mi megtanítjuk majd a jelentkezőket, és utána máshol, valahol, valamilyen módon, valamikor számot adnak erről, és akkor, hogyha akarnak, és akkor vizsgázhatnak. Talán ez lehet a hátránya. Hogy munkaerőpiaci szempontból jó vagy nem jó ez az átalakítás, az pedig idő kell, hogy kiderüljön. Hát igen, ahogy én szoktam mondani a kollégáimnak, hogy előbb-utóbb mindig minden kiderül, és ez tényleg ezek szerint igaz az oktatási rendszerre és a felnőtt oktatásban is. No, de ha már a jelentkezőkről beszéltél, akkor ugye nagyon sok változás történt az elmúlt másfél-két évben, és pontosan erre vagyok kíváncsi, hogy milyen szakokra, szakágakra jelentkeznek az emberek. Itt a saját tapasztalatunkról tudok beszélni, és úgy látjuk, hogy itt a mi házunk táján picit átalakult a keresettebb képzések köre. Korábban abszolút jellemző volt, hogy valamilyen informatikához kapcsolódó képzésre jelentkeztek a legtöbben, tehát valamilyen programozó, rendszergazda, szoftverfejlesztő, tehát valamilyen IT képzésre. Ezek voltak a legnépszerűbb képzéseink. És úgy látjuk, hogy az utóbbi időszakban ez egy picit megváltozott. Sokkal népszerűbbek most nálunk az úgynevezett kreatív szakmák. Itt azokra gondolok, hogy lakberendező, fotós, grafikus, vagy az ehhez hasonló szakmák. Sokkal nagyobb az érdeklődés az irányukban. Én azt vettem észre itt a környezetemben, hogy valami embertelen, ipari mennyiségben jelentkeznek az emberek, és főleg ez a hölgyekre igaz, a fodrász, a műkörmös, a manikűrös, a pedikűrös, az ilyen területekre, és úgy érzem, hogy megint eljutunk majd arra, legalábbis én ettől tartok arra a pontra, mint amikor talán emlékszel Erik, hogy volt egy időszak, amikor egyszerűen nem volt hegesztő Magyarországon, meg egy csomó szakmában nem volt ember, aztán utána meg töménytelen mennyiségbe. Nem lehet, hogy ugyanez történik majd az általam említett szakmákkal is, vagy akár azzal, amit te említettél, hogy akkor meg túlkínálat lesz belőle? Hát remélem, hogy nem. Tehát azért a szaktárca dolgozik azon, hogy bizonyos prognózisokat próbál előrevetíteni, elemezni, és aszerint alakítja a felnőtt képzést. Korábban voltak olyan szakmák, amelyeknek a munkakör betöltését valamilyen végzettséghez kötötték, ugye ezek. És ebben az esetben ugye az abszolút látható volt, hogyha megjelent egy olyan jogszabály, hogy például aki raktárban dolgozik, annak és targoncával vagy ilyen emelő véke van, akkor kell ehhez kapcsolódó végzettséget szereznie. Na hát akkor egyértelmű, hogy akkor tömegek műntek képzésre, és vettek részt ilyen jellegű képzéseken, de hát akkor ők kénytelenek voltak ahhoz, hogy a munkájukat megtartsák, vagy ebben a munkakörben helyezkedjenek el. És ilyenek mindig voltak, és mindig lesznek is. Mi abszolút piaci alapokon működő felnőtt képző cég vagyunk. Nekünk nem az a tisztünk, hogy ilyen szempontokat olyan nagyon vizsgáljunk. Ez szerintem az állami intézményeknek inkább a feladata. Tehát mi kereslet
orientáltak vagyunk, mi olyan képzéseket hirdetünk, olyan képzéseket indítunk, amelyekre azt látjuk, hogy az embereket érdeklik, amire szeretnének eljönni. Ezek a korábban már említett kreatív szakmák, ezek nem feltétlen valamilyen munkakör betöltését célozzák meg, ezek akár valamilyen hobbihoz is kapcsolódhatnak. Tehát egy fotós, egy lakberendező, ez nagyon könnyen lehet, hogy építkeznek a családban, vagy egyáltalán csak szeretni az otthonát szebbé varázsolni valaki, és ez úgy gondolja, hogy érdemes akkor beiratkozni egy ilyen képzésre, hogy megtanulja ennek a fortéjait. Vagy hobbi fotós és természetjáró, és szeretne még profibb képeket készíteni, mint amit eddig készített, és ezért jelentkezik egy ilyen képzésre. Korábban még feltetted a kérdést, hogy jó vagy rossz most ez az átalakítás. Uh-huh. Azért vannak ennek kézzelfogható jó oldalai is, és az egyik pedig az, hogy a digitális távoktatásra lehetőségünk van most a felnőtt képzésben is. Ezt azért a tomboló pandémia egyik pozitív hatása tulajdonképpen, mert hogy korábban felnőtt képzésben nem nagyon volt erre lehetőség, de most már jogszabályba foglalva is élhetünk ezzel. Úgyhogy, és ez nagyon sok ember számára segítség, főleg ezekben ebben a terhelt időszakban. Vagy egy másik kedvező kormányzati intézkedés, az pedig a képzési hitelkonstrukcióknak az igénybevétele, amikor is kétféle hitel közül választhat az, aki szeretne felnőtt képzésben tanulni. Ezek is kedvező hitel lehetőségek. Tehát ezek biztos, hogy jó dolgok. A többit pedig, ahogy említettem korábban, majd az idő eldönti. Így van. Én örülök neki azért, hogy elég sok pozitív dologról is szó volt, ha már egyszer ennyire pozitív rádió vagyunk, és igyekszünk felhívni a figyelmet a pozitív dolgokra. Ha valaki szeretne benneteket elérni, akkor hol ér el benneteket, Erik? Hát elsősorban a sotelline.hu oldalon, ott minden képzésünk megtalálható, nagyjából olyan 150 képzés szerepel a kínálatunkban jelenleg, vannak az úgynevezett szakmai képzések, vannak nyelvi képzéseink, és vannak tréningeink is szép számban, tehát tulajdonképpen mindenki megtalálhatja, akár lakossági ügyfél, akár vállalati oldalról keres minket azt a képzést, amire neki szüksége lehet. Tehát a honlapunkon keresztül minden képzésünk, minden tervezett indítási dátummal, árakkal, telefonszámokkal és részletes ismertetőkkel megtalálható. Oké, tehát sotelline.hu, kedves megszári hallgatók, lesétek meg, én egyébként meglestem, és csak néztem, amikor 150 féle oktatás, szóval, hogy őrület, amekkora a paletta, és nagyon-nagyon örülök neki, hogy tudtunk beszélgetni, és nagyon neked nagyon köszönöm szépen, Erik. Kedves megszári hallgatók, az elmúlt percekben a Sotelline oktatási igazgatóját, Madarász Eriket hallottátok. Erik, még egyszer nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Köszönöm szépen én is. Szia! Szervusz, minden jót! A műsorszám termék megjelenítést tartalmazott. Turn it up! Yeah! Ez a Max. A kedvenc online rádióm.